az egy jó történet volt, ahogy ezt most csináltuk, ezt a lemezt, mert eddig mindig vagy sietni kellett, vagy kapkodni, de most ilyen nyugodt volt. Figyelem már rég, ön olyan fenséges, még biztos sosem hibázott. Még ön is azzal jön, hogy nekem a legkönnyebb, pedig rossz évet zárok. Akit nem szeretünk, azt magunkkal, akit Hallod? Igen? Írtam egy lánynak 2 dalt. Na így tök jó hangzik. De nem lányhoz, lánynak Igen, majd el fogja énekelni. Igen. És megmutattam a Gyuláéknak, Gyulának és Balúnak, hogy hallgassák meg, szerintük jó-e, hogy nem égek-e be azzal, hogyha megmutatom ennek a hölgynek ezt a 2 dalt. Ez a 2 dal a 0,5% és a Mutass fel engem volt, és akkor a Gyula... Azt mondtam, hogy te hülye vagy, meg... Ezt a 2 dalt ne add oda annak a fruskának, hanem megcsináljuk mi. Figyelem már régi, ön olyan fenséges, még biztos sosem hibázott. Még ön is azzal jön, hogy nekem a legkönnyebb, pedig rossz évet zárok. Akit nem szeretünk, azt magunkkal, akit meg nagyon, azzal magunkat bántjuk. De mit tehetnénk, az a 0,5%. A 0,5% azonnal oldódó instant dal. Ez egy instant dal. Igen. Az ilyen azonnal ható, rögtön bejön. Egyből megjegyzed, egyből tudod. Maradjon-e pár óra olyan szép, amilyennek látni akarom. A jó hiszeműség. 10 éves koromban az a baráti társaságban, amiben én is oszlopos tag voltam, jártam a várost, és előszeretettel magázódtunk. Felnőttebbnek látszottunk, nekem elég volt ennyi is. Nagyon szőrös voltam, és ha magázódtunk, még az rájött, nem kellett még dohányoznom is, meg innom is. Az majd később következik be az életemben. Visszaemlékezvén erre a korszakra, időszakra az életemben eszembe jutott, hogy Magyarországon példa nélküli lenne, hogyha ez a szöveg magázódna. Így döntöttem aztán el, hogy meg is teszem, hogy így írom meg. Önözünk és magázódunk. Jó volt látni, hogy ennél a lemeznél, mert úgy mindenki tudja a dolgát. Már látjuk azt, hogy milyen az a többlet, amit egy stúdióban hozzá lehet rakni a dalokhoz, és ezek már sokkal jobban kijöttek, mindenki jobban tudta használni ezeket az adottságokat. Tehát úgy, hogy te üsd be 4-et. Akkor vegyétek ki azt a taktot. Aha, a taktot vegyük ki a végén, amikor lassulás van.
törvénymentes hét úgy született, hogy Tamásnak egyszer mondtam, hogy az a legnagyobb szabadság, mikor futkározunk az erdő belsőbe, és írt erről egy dal, de ezt nem gondoltuk, hogy nekünk kell elénekelni. Egy viccelődős ajándék inkább. Te csak nézd nyugodtan. Nem baj, majd megvágjuk Gyorsabban és kell. egymás mellé rakjuk. Ez mind elkopott. Olyan hegyesnek kellene lenni, mint az. Terepszínű szürke, zöld a lélek és sárga a vér. Hidd csak el, hogy örökké ez mindig gyerek leszel. Ha valaki tudja az igazságot, lehet úgyis igazságot, úgy kényelmesságot, meg nem mondja el. Te csak nézd nyugodtan, hagyd majd látok én. A terep színét szürke, zöld a lélek és sárga a vér. De hidd csak el, hogy örökké élsz, mindig gyerek leszel. Ha valaki tudja az igazságot, kérd meg, ne mondja el. Becsukom hát, hogy nem hallatszik ki. Eljár a szívem, sajnálom, de megér félmisét. Hát nyakamba nővér, ránk fér már egy törvénymentes hét. Soti? Megyek már, megyek? Elhampergőzünk majd te és én. Felhők közt fogócskázhatnék őt bele. Elhampergőzünk majd te és én. Felhők közt fogócskázhatnék őt belé. És kerek szemmel mondom neked majd. Az előző lemez is ilyen 10 nap. 10 nap alatt így felröfögtettük, ami persze az akkori körülményekhez így nem sírtunk akkor, hogy hú, kapkodni kell, csak most ez olyan volt, amit szerintem mi már igazán megérdemeltünk, hogy belustulva csinálhassunk egy lemezt. Igen. Az első lemez meg még rövidebb évvel volt. Egy élet itt az én testem, talán egy percig még. A legnagyobb bűnöm az volna, ha kegyelmet kérnék. Most eljár a szívem, sajnálom, de megér félmisét. Hát nyakamba nővér, ránk fér már egy törvénymentes hét. Bármit mondasz magadról, beszélsz, uralkodsz és elítélsz, még úgy is, ha dicsérsz. Bárki szól, csak részigazságokról szónokol. Tudod, a pokolban bírónak lenni, hát az is csak pokol. Annyit előtte nem próbáltunk, mint kellett volna, és egy csomó mindent írtunk stúdióba, vagyis hát írtunk, pontosítottunk meg kitaláltunk egymáshoz még olyan kis dolgokat, amiktől jobb lett az egész. Ez mindenkihez közelebb fog állni. Könnyebben is értelmezhető, de ettől még ugyanúgy megvannak benne azok a mondatok, amiket jó megfejteni. Lehet, hogy ez lehetne sokkal frappánsabb, de azért a dalok most már így elviszik majd magukat, remélem.